Econ Színpod, ahol a mérnöki szimuláció és a valóság találkozik. Digitális modellezés, szakmai trendek és ipari megoldások hétköznapi nyelven. A szereplők az Econ munkatársai, de a műsorban független magánszemélyként egyéni mérnöki tapasztalataik alapján nyilatkoznak, nem feltétlenül az Econ hivatalos álláspontját képviselik. A műsor szórakoztató, ismeretterjesztő céllal készült. Műsorunk független, melyet külső fél sem anyagilag, sem szolgáltatásokkal nem támogat. A műsorban nem szerepel szponzorált tartalom. A műsorban megjelenő esetleges termék vagy szolgáltatás ajánlások a készítők saját tapasztalatain alapulnak, nem minősülnek szponzorált tartalomnak. Üdvözlöm ismét a kedves nézőket és hallgatóinkat, ez itt az Econ Engineering szimulációs podcastje, vagyis röviden az Econ Színpod. És mai vendégem pedig nem más, mint Kiglics Gábor. Szia Gábor! Sziasztok, üdvözlöm a résztvevőket! Ő az Econ Engineeringnek az egyik alapítója és jelenleg ügyvezető igazgatója. Úgyhogy elég izgalmas életed lehet, Gábor, szerintem itt az Econnak az élén. Köszönöm szépen, egy izgalmas időszaknak a közepén vagyunk, és igazából én nem is tudom, hogy ezt a turbulenciát, meg ezt a sebességet így lehet-e okozni, vagy lehet-e másképp megélni, mint ezekkel a szavakkal. Szerintem ez egy jó és motiváló időszak, viszont azért vannak kellemes és kellemetlen pozíciói is ennek a periódusnak, amit most éppen átélünk. Kicsit visszakanyarodunk az időben. Én úgy tudom, te 96-ban végeztél. Teljesen jól tudod. BME-n. Nem sokkal utána Knorr-Bremsénél voltál, majd vállalkozói útra tértetek. Volt egy kitérő. 96-ban végeztem, és akkor volt egy elég erős mélypont az akkori gépészmérnöki álláskeresésben. Viszonylag sokáig kerestem munkát, és akkor még, ha jól emlékszem, akkor a gumitechnikai vagy gumiipari intézetnél is felvételiztem, de aztán a Knorr-Bremsénél kötöttem ki, ott eltöltöttem kb. 10-12 hónapot, és ezt követően pedig egy kis magyar vállalkozásnál kezdtem el dolgozni, mint szimulációs mérnök, és azt nagyjából tartott 3,5-4 évig, egészen 2001 végéig. Mi motivált téged arra, hogy vállalkozói útra térj 2001-ben? De nagy motiváció nem volt, igazából ez egy kényszer volt, hogy az a szoftver, amivel most is foglalkozunk, meg igazából 94-ben ismerkedtem meg az ANSYS 5.0A verziójával. Hát ahhoz képest most egy pár verziót ugrottunk. Igen. Gépszerkezettani intézet tornyában volt egy, azt hiszem, Silicon Graphics munkállomás, és ott volt az egyetlen egy darab ANSYS szoftver a Műszaki Egyetemen, és oda jártunk föl, jól bezárattuk magunkat, Bercsei tanár úr segítségével, sajnos ő már nincs köztünk, és hát ott tanulgattuk az ANSYS-t, mint végesem szoftver. És a kényszer az onnan indult, hogy az ANSYS szeretett volna egy átstruktúrálást a közép-kelet-európai régióban, és a magyar fél az nem volt neki annyira komfortos, és igazából én kérdeztem meg az akkori channel managert, hogy akkor mit szólna, ha. És akkor mondtam neki 3 lehetőséget, és az egyik az volt, hogy ha velünk kezdeni el ezt az egész együttműködést, és azt mondta Paul Grotendorst, hogy egy holland arc, akkor próbáljuk meg ezt az irányt, és most nem tudok már a Póllal beszélni, de az az üzenetem, hogy nézd meg, Paul, ez lett belőle. Mert ha visszatekintünk, akkor nagyjából 3-5 fővel indulhatott a cég akkor. És most kinőttünk egy majdnem 100 főt foglalkoztató cégnek, vagy most az ügyvezetője. És igen, vagy... hát itt voltak jó meg rossz döntések is, és nem szabad a rosszakat sem eltagadni. Az elején nyilván kezdtünk 2002 év elején. Nagyon vicces volt, mert a Budapesti Műszaki Egyetem mind befogadó épületeiben voltunk. Első irodánk az a már lebontott AE épületnek az alaksori földszintje. Ott húztuk meg magunkat 2 darab félasztalon, és ott néztük az akkori vagy világ, vagy Európa bajnokságot, nem tudom. De közben ott sétáltak a hallgatók tavaszi meg őszi időszakban, aztán utána sikerült akkor úgy hívták őket, hogy Finomechanika Optika tanszék. Ez a mechatronikának az elődje. Mechatronika elődje, és a Halmai tanár úrra volt egy megegyezés, hogy az egyik szobát, azt hiszem az 4. emelet 3-at, vagy 3. emelet 4-et felújítottuk,
és akkor ott voltunk egy darabig, akkor 3-an. Aztán ezt követően emlékeim szerint 2004-ben tudtunk elköltözni onnan, akkor is megtartottuk a Műszaki Egyetem közelségét az Orlai utca elején. Majdnem ott van egy sörös hely, ez a Sörpatika, nem Sörpatika. Az még talán létezik. De van egy Sörpatika a Keletinél is, de az Orlai utcában van egy sörös hely, és azzal szemben volt az irodánk. És ott indultunk el, oda vettük fel az első munkavállalónkat is. Aztán ezt követően a Korányi Sándor utca 2007-től, ott úgy terveztük, hogy maradunk 2 évet, aztán lett belőle 8, és 14-től pedig vagyunk ezen a helyen, ahol a mostani partnerénket is tudjuk fogadni. Itt is először 1 emeletet béreltünk, aztán másfelet, aztán 2, és most lényegében 3,5-4 szinten vagyunk. Nagyságrendileg, Igen. És azon felül, hogy felbővült az Econ, akkor pár főről majdnem 100 pluszosra, nyitottatok az USA fele, az Adria régió fele, Németország fele, igen. Tehát kevés magyar vállalat mondhatja el, hogy van egy amerikai leányvállalata. Hogy mi volt a legnagyobb kihívás ebben a nyitásban? Tudsz egy kicsit mesélni erről? Ha menjünk egy kicsit vissza az időben, az első német projektünk az is érdekesen alakult, mert nem szabad azt mondani, hogy minden üzlet az egy ilyen óriási 600 oldalas üzleti tervek során alakul ki, hanem jönnek olyan szerencsés kapcsolatok, vagy szerencsés beszélgetések, amiből alakulhatnak nagyon jó projektek. Az egyik ilyen nagyon jó projektünk volt, amikor egy Siemens-es kollega megkeresett bennünket, ahogy a Siemens kombinó villamosoknál viszonylag komoly műszaki problémák vannak, és ezek alapvetően vásztörési problémák voltak, most már szabad elmondani. Szó nincs a budapesti villamosról ebben az esetben, hanem ezek a húzott alumínium profilokból épített villamos, ami csavarozott, hegesztett és szegecselt kötésekkel volt összerakva. Nem volt jellemző az, hogy ezek a villamosok hosszú életutat jártak volna be, 10-20 ezer kilométerenként ezek a villamosok komoly vásztörésekkel rendelkeztek. És ez a villamos életútjában nem is olyan sok. Ez 2 hónap, 3, de ez már egy 20 plusz éves projekt, azok a villamosok már nem mennek. Ennek okán a budapesti Siemens kombinó villamos egy komplett áttervezett karosszéria, és ezekkel a villamosokkal tényleg semmilyen probléma nincsen. Viszont ennek az elődjével foglalkoztunk rengeteget, csúcsidőben 10-12 ember dolgozott a Siemensnek, on-site, meg Budapesten is, és ez adott egy akkora löketet a cégnek, ami lehetővé tette azt, hogy gondolkodjunk külpiacon is. A Siemens projekt az egyrészt adott nekünk muníciót arra, hogy embereket vegyünk fel, muníciót arra, hogy olyan üzletfejlesztési lépéseket tegyünk, amit nyilván az első időszakban nem nagyon tudtunk másra bízni, úgyhogy én voltam azt, hogy Neste Sánta itt egy púp is, akkor mehetsz, és akkor végig turnéztam Európát. Éves szinten ilyen 60-80 ezer kilométer autózás, ami szerintem eléggé kifacsarja az embert. De hát akkor az volt, és akkor úgy gondoltuk, hogy az így jó lesz, és lettek nagyon jó kapcsolataink, és azzal, hogy a kapcsolatok elkezdtek fejlődni, akkor történtek olyan üzletfejlesztési, meg üzleti kérdések, hogy akkor mégis mi az a cég, ami mögöttetek van. És alapvetően egy németországi megjelenés az mindenképpen a cégnek a komolyságát biztosította, és biztosítja most is, hogy magyar vállalkozásként partnerirodát működtetünk Németországban, egy olyan helyen, ahol mindenhonnan az hallatszik, hogy a német autóipar az konkrétan a saját kardjába készül beledőlni. De ettől függetlenül legyünk optimisták, mert nyilvánvalóan a német autóipar az egy hatalmas szegmens a német és az európai gazdaságban, de emellett azért van még 1-2. Az a tapasztalat, amit összehoztunk itt az elmúlt 20 plusz évben, az predesztinál bennünket arra, hogy más iparágakban is hasonlóképpen megjelenjünk, és bátran tudjuk tenni azt a névjegyet, amit eddig megszereztünk, mert az autóiparnál szőrszálhasogatóbb és kegyetlenebb iparágat nem nagyon látok ebben a rendszerben, mind beszerzési oldalon, mind verseny oldalon, mind sebesség oldalon, rugalmasság oldalon. Annyira kiképeztek bennünket, hogy ez a well-trained guys. Szerintem itt a kollégáimnak hatalmas szerepe van abban, hogy ez a csapat így és ilyen reputációval van az Európai Unióban, és most már az Egyesült Államokban is. És hát ugyanez volt a döntés lényege az amerikai vállalkozás alapításában is nagyjából. Szerintem mostanában vagyunk 3 évesek az Amerikai Egyesült Államokban. Ott a sztori az úgy indult, a Covid időszak, mindenki légy szíves, maradj otthon, főzzél kávét egyedül, stb. A Houstoni magyar konzulátuson egy nagyon kedves barátom dolgozott, már nincs ott, Markocsány Gábor.
felhívta a figyelmemet arra, hogy lesz egy olyan űripari bemutatkozó, ahol magyar cégeket is meghívnak, mindenki kap 8 darab percet, és mondja el, hogy mi az a plusz, amit az autóiparból, vagy autóipari tapasztalatokból az amerikai privát űripar hasznosítani tudhat. Ez volt Ez elég kemény 8 percbe bemutatkozni, és igen, impressziót tenni az ott ülő zsűrire, vagy nem tudom, befektetőkre. Ez volt a specifikáció, igen. Azzal a feltétellel mentem, vagy vettem részt, hogy rendben, tök szívesen megcsináljuk ezt a pitchet, csak szeretném elkérni akkor a hallgatóságnak a listáját. És ott volt a Matt Ondler, aki akkoriban az Axiom Space-nek volt a műszaki vezetője, egy volt názás kollega, és felvettem vele a kapcsolatot, és ennek az lett az eredménye, hogy ugyanaz év szeptemberében lett egy Axiom Space-es megrendelésünk, ami folytatódott még 2 további másikkal. Büszkén jelentem, hogy előbb volt nekünk szerződésünk, mint a magyar kormánynak az Axiommal, úgyhogy volt is ebből egy kis turbulencia, de azt így le tudtuk győzni, értsük jól. És ezt követően pedig az Axiom is megkérdezte, hogy hol van az a jogi személy, akivel kapcsolatba tudunk kerülni. És akkor lett egy jogi személy, egy Amerikában alapított, bár európai tulajdonú vállalkozás, ami kezdőlépésnek tök jó, de kénytelenek voltunk módosítani, hogy 51%-os amerikai többségi tulajdon legyen a cégben, ugyanis az Amerika is nem csak a választások miatt, hanem eleve sokkal-sokkal lokálpatriótább, mint Európában ever. Uh-huh. És ezt én szeretném is itt akár a hallgatóságnak is mondani, hogy sajnos ez a helyzet, hogy itt épülnek nem csak a fizikai, hanem a virtuális kerítések is. És az a kooperáció, ami Európában megvan, azt fenn kell tartani, és ami megvan észak-amerikai résszel, azt meg fenn kell tartani. És kénytelenek vagyunk ebbe az irányba menni, nem csak azért, mert Európai Unió tagok vagyunk és NATO tagok, hanem ez az elemi érdekünk, mert így tudunk szerintem fejlődni. És nyilván vannak olyan fejlesztések, amit Kínával, Indiával, Afrikával, Dél-Amerikával lehet folytatni, de ettől függetlenül a Prio 1-nek ennek kell lenni. Kanyarodjunk át egy kicsit mégiscsak a mérnöki szimulációra. Kicsit utána olvastam, te milyen interjúkat adtál az utóbbi években, és elhangzott egy elhangzott tőled egy olyan kifejezés a szimulációra, amivel igazság szerint az egész cég foglalkozik, jó magam is, hogy ez egy digitális varázslat. El tudnád-e magyarázni nagyon egyszerű szavakkal, hogy amúgy mégiscsak mivel foglalkozik ez a cég? Vagy mi maga ez a mérnöki szimuláció? A cég az igazából 2,5 lábon áll. Az egyik az ipari automatizálás, amit magyarországi és európai Tier 1-2-es vagy OEM-eknek szállítunk mindenféle gyártás automatizálási berendezéseket, készülékeket. A másik pedig a mérnöki szimuláció és mérnöki szimuláció szoftvereknek a kereskedelme és oktatása, tréningje. Ez onnan indult, amikor én 94-ben megismerkedtem az ANSYS-szal, akkor volt egy ilyen érdekes érzés, hogy hát itt nem kell feltétlen abba az irányba elmenni, hogy csinálunk mindig egy prototípust, vagy egy kis mintát, aztán elkezdünk tesztelgetni, hanem van ennek egy fizikai háttere. Azt a fizikai hátteret, hogyha normálisan fel tudjuk építeni, akkor annak lehet egy most már digitális sikert a jelen fogalomrendszerben fölépíteni, és ezzel lehet további műveleteket végrehajtani. Legyen szó szilárdságtanról, áramástanról, elektromosságtanról, vagy kapcsolatanalízisekről, kompozitokról. Igazából a fizika egész horizontját fel lehet karolni. Nekünk az a célunk, hogy az, amikor elkezdünk kialakítani egy kapcsolatot, elindítani egy szimulációs projektet, akkor azt a partnerrel együtt tegyük meg. Értse meg a partner is, hogy ez mire jó, mi lesz neki ebből a pozitív kifejlet, amivel ő tovább tud lépni, és tényleg azt a terméket, eljárást tudja fejleszteni. És az a digitális varázslat az, hogy laikusoknak is meg kell érteni, hogy akkor hogyan lehet itt egy eszköznek, eljárásnak a fizikai modelljét fölépíteni, és ebből különböző megállapításokat levonni. Nem feltétlen AI generálja ezeket a képeket, nem feltétlen egy gyönyörű képszerkesztővel csináljuk ezeket a képeket, hanem ennek tényleg van fizikai alapja, és ez egy olyan varázslat, amikor látni lehet azt mondjuk egy
folyadékáramlásba, Hát, hogy mi történik, vagy egy repülőgépnél. Hogy a repülőgépnél. repülőszárnya körül hogyan megy az áramlás, igen. Hogyan történnek az áramlások, hol alakulnak ki a kritikus környezetek egy szilárdsági ellenőrzésnél. Szóval élettartamvizsgálatnál egy csomó olyan feladat van, amire nem is gondolnak a nem mérnökök, hanem tényleg ez ilyen evidenciának minősül, hogy egy autó az megbízható, a hídon át lehet menni, a repülőgép nem esik le, de mind emögött óriási mérnöki teljesítmények vannak, és igazából ezek miatt kerülnek olyan rettenet pénzekbe ezek az eszközök, hogy az ember életet megvédjék. Az előbb említetted a termékfejlesztést. Maga a szimuláció hogyan változtatta meg a termékfejlesztésnek a folyamatát az utóbbi mondjuk 20-30 évben? Tehát az első időszakban, amikor mi elkezdtünk házalni azzal, hogy mi milyen rendkívül ügyesek, okosak vagyunk, például lehet mindenféle szilárdsági számítást elvégezni, akkor még működőképes Ikarus autóbuszokon is, most is működőképesek, csak akkor még fejlesztettek is Ikarus autóbuszokat. Hogy a már szériában gyártott Ikarust még meg tovább fejlesztették? Aha. Nem csak a szériában, hanem voltak új típusok, meg akkor fejlesztették a teljesen alacsony padlós Ikarus járműveket, és ezeknek a fejlesztési folyamataiban mi is hatékonyan részt vettünk, vagy próbáltunk hatékonyan részt venni, és hát itt is volt egy olyan, hogy de hát mi megépítjük a járművet, és akkor leteszteljük, akkor még a Bartók Béla út az a budapesti Vidám Parknak egy része volt, mert akkor a gödrök voltak benne, hogy a malac megfialt mindegyikben. Úgyhogy meg a Erzsébet híd Pestről Budára lekanyarodó sáv, ami elmegy a Rudasfürdő felé, ott volt még egy akkora gödör, ami konkrétan kinyírta az összes busznak a második tengelyét, úgyhogy ezekre kellett figyelnünk, ezek voltak a releváns pontok mindenféle számításban. Tehát egyszerűbb volt a buszt átalakítani, mint a kátyút betömni. Igen. Mert tulajdonképpen erre kértek meg titeket akkor, ha jól igen, értem. de mi nem a kátyút tömtük be, de igény lett volna arra is, mert összeszorított fogsorral kellett menni minden gumikerekes járművön a Bartók Béla úton, úgyhogy ez, aki még emlékszik rá, annak örülök, hogy felelevenítettem az emlékeit. Szóval voltak új fejlesztések az Ikarusnál, és szilárdsági számításokat szállítottunk nekik, és óriási mázlink volt, hogy ott volt egy főmérnök, Pintér Karcsi bácsi, sajnos már őt is elvesztettük. Ő volt az, aki bennünket módszeresen rávezetett arra, hogy tényleg hogyan kell azt az analitikai tudást fordítani oda-vissza virtuális térbe, és ő is tanult velünk. Szenzációs volt az együttműködés, és nagy örömmel gondolok rá, hogy voltak ilyen emberek, akik tényleg felkarolták ezt a tudást, és hát próbáljuk mi is ezt tenni valamilyen formában a jelen fiatal generációival is. Tehát akkor igazság szerint abban az időben csak bekapcsolódott kiegészítőként a szimuláció, mondjuk egy-egy részfeladatba. Az elején igen, aztán amikor bizonyított ez a számítási eljárás a normál használatban is, akkor egyre elfogadottabbá vált, és ezek a nagy vállalatok hozták meg nekünk azt a sikert, amivel tudtunk tovább menni a Siemens felé, tudtunk tovább menni a BMW felé, a Borg Warner felé, és ezek voltak azok az ösztönzők, hogy nem kell abba hagyni a piackeresést és a piacfejlesztést, mert pontosan ezek azok a tényezők, amik motivációt adnak a jövőre nézve. Például az Ikarusnál az első időszakban volt egy ilyen követő számítás, hogy akkor tényleg amit kitaláltunk, az jó lesz-e, és akkor ellenőriztük először a monitoron, aztán utána elvitték a járművet tesztelni valós körülmények közé a közlekedésbe, és amikor ez beigazolódott, akkor utána a következő járműfejlesztésnél már nem nagyon használták a gyártsuk le a járművet, aztán utána vigyük a közlekedésbe, nem tényleg már a számítógépen fejlesztettük azt az eszközt, és akkor ott már egy eléggé komplex számítások történtek. Ez volt 2005-7-8, igen, körülbelül. Tehát annyira jól lekövette az eredmény, amit igen, szimulációval megkaptatok igen, a valóságot, amit ugye kimértetek utána, hogy ennyire megbízott az Ikarus mérnöksége is az eredményben, hogy az új járműveknél akkor először neki lehetett menni rendesen szimulációval. Így van, és akkor egyből szimulációval kezdtünk neki. De a legvégén azért legyártották, gondolom, és mégiscsak mérés nélkül semmit nem engedtek el, ugyanis ott még inkább meg volt az
az antagonisztikus ellentét a mérő és a számító ember között, amit most is érzünk. Amúgy mindenki szeret mindenkit. Volt egy ilyen rivalizálás, és ez egy jó rivalizálás volt, hogy amit számolunk, az kijön a mérésbe, és viszont volt egy ilyen kölcsönös ugratás mindkét irányba, hogy akkor ki mit számolt, ki mit mért, de alapvetően itt egyeztek az eredmények. Úgyhogy nyilván voltak kiugró példák, azokra mindenki tudta a saját magyarázatát, de ezek meg viszik előre a rendszert, ennek én híve vagyok. És ma eljutottunk odáig, hogy vannak olyan termékek, amit szinte csak digitálisan terveznek meg, tehát a tervezés folyamatában olyan szinten beépült ez a szimuláció, hogy minden egyes kis alkatrész megvan virtuálisan, megnézik az magát az egy alkatrészt, meg hogy együttesen a nagy szerkezetben ez hogyan van, és utána lehet a végén legyártanak belőle egy-két prototípust, de az már a nagyon sokadik lépés. Így van. Igazából ezek a mérnöki folyamatok is teljesen átalakultak. Itt alapvetően a virtuális vagy digitális iker kialakítása a legnagyobb feladat, ami digitális ikren minél több, minél komplexebb számítást el lehet végezni, és ezáltal csak egy olyan prototípus csomagot kell legyártani, amin el lehet végezni fizikai teszteket, hogy akkor az valóban megfelel azoknak a szabványoknak, előírásoknak, követelményjegyzékeknek, amit a megrendelő vagy az adott hatóság előírt. Nagyon jó egyébként, hogy ennyit digitalizálunk, de ennek van-e költségvonzata? Vagy brutális költség megtakarítása? Tudsz esetleg egy példát mondani, hogy azzal, hogy egy cég nekiállt digitális ikret csinálni a termékéből, vagy egyáltalán csak a szimulációt beemelte a termékfejlesztés vagy validáció folyamatába, milyen költség megtakarítást érhetett el? Hát pontos számaim nincsenek, de mondjuk a nagyságrend akár, az is szerintem. Nagyságrendekkel is, egy nagyságrendel is lehet kedvezőbb a termékfejlesztésnek a bekerülési költsége. Mondjuk a BMW-nél, amikor nekiálltunk dolgozni a BMW-vel, akkor nagyjából olyan 6-700 járművet törtek össze fizikailag, hogy teszteljék az autó képességeit, ez alapvetően ütközés szimulációk. Most jelenleg 200-300 járművet törnek össze, és minden szimulációnak az alapját a kollégáink rakják össze egy olyan eljárással, ami a BMW-nek a versenyelőnyét reményeink szerint ebbe a vérzivataros időben is még fent tudja tartani, vagy előrébb tudja pozícionálni magát a gyár. De amúgy ez ilyen általános tapasztalat, hogy lehet egy egész nagyságrendet megtakarítani? Nem minden esetben. Én azt gondolom, hogy egy olyan 2 digites százalékcsökkenés az mindenképpen benne van a rendszerben, ez 20-40%-kal biztos. De ami előny az idő. És azt az időt azt meg senki nem fogja elkezdeni számolni, hogy hány ezer munkaórát fektetett bele a mérnök, miközben hátradőlve nézte a plafont, hogy éppen gondolkozik, vagy éppen ami egy gyártulajdonosnak, vagy a vállalat tulajdonosnak mindenképpen fontos, hogy lássa a serén dolgozó kezeket. Én azt gondolom, hogy a mérnökbe inkább fektessünk, mint prototípus gyártásba, mert a mérnök azt gondolom, hogy olcsóbban jön ki, mint a rengeteg gép, a hozzátartozó energia, meg szállítási költség. A mérnöknek csak a gallér fölötti részét kell használni ebben a jó esetben. Azért néha jó lemenni a műhelybe, és egy kicsit bepiszkítani a kezünket. Így van. Az a mérnök, aki nem találja meg a csavarhúzót, akkor ott már lehetnek gondok. Igen, ott vannak problémák, igen. De én is szeretek néha lemenni a műhelybe, és akkor nekiállni, szerelni, bütykölni, ez nagyon jó dolog. Van egy ehhez kapcsolódó kérdésem, hogy nyilván mondjuk maga az ANSYS, mint szoftver család, aminek a forgalmazásával foglalkozunk, de bármelyik másik nagy szimuláció szoftvergyártó is, mert hát valljuk benne, ez már több mint 50 éves technológia, igen. Digitális technológia, amit használnak, nagyon megbízható is ezzel egyetemben, de hogy azért mégiscsak itt eltelt 50, akár 60 év, változott-e az évek alatt, nyilván a technológia fejlődésével, a szimulálható komplexitás? Nagyon durván, igen. Hát kb. Az előbb említett ANSYS 5.0a volt képes olyan típusú feladatokra, mint most mint az ANSYS Discovery. Tehát belépő szintű, mint egyszerű, egy belépő szintű. Egy kicsit komplexebb volt, de mondjuk tudta azokat a kapcsolatanalíziseket. Amivel mostanában foglalkozunk, azok olyan összetett problémák, és ez igazából szoftver független, ez minden szoftver választás egy kompromisszum,
ezekben a kompromisszumokban én azt gondolom, az ANSYS az egy eléggé meghatározó prioritás, ugyanis az ANSYS-nál olyan horizonton lehet válogatni a különböző modulok közül, meg az a szakértői csapat, ami például az Econ Engineeringnél megvan, olyan kérdésekre is tud válaszolni, amire szerintem a partnerek nem is mernek gondolni, hogy ez a kérdés feltehető. Mi sok ilyet kapunk. Ez így van, nincs rossz kérdés, minden kérdés jó, még akkor is, hogyha blödnek hangzik az elején. Sokkal komplexebb számításokkal foglalkozunk. Az előbb említett Icarus buszoknál szereztünk akkora tapasztalatot, hogy volt egy olyan időszak, amikor évente 10-12 különböző járművet vizsgáltunk. Ez akkor ilyen napi betevőnek számított. Most, ami határterület lehet, az például a transformátorok hűtését, azt általában olajjal oldják meg. Nagy nyomásra buborékolhat az olaj. Hogyan lehet ezt szimulálni? Ja, mert kisülés keletkezik. Kisülés keletkezik. Meghibásodik a transformátor, elpárolog az olaj, és akkor ott buborékok keletkeznek, ami további kisebb-nagyobb problémákat okozhat. A nagy probléma az nyilván robbanás, a kisebb probléma az meg valami más. És ezeket lehet-e modellezni? Úgy tűnik, hogy igen. Itt egy kapcsolt. Többszörösen kapcsolt analízis. Van benne elektromágnesesség, hogy ott mekkora kisülés van, az milyen elpárologtatja a folyadékot, a lökés hullám keletkezik, kihat a mechanikára. Ez elég határterület és kapcsolt szimuláció. Vagy például olyan élettartam számítások, amikkel eddig nem foglalkozott a mérnökség, kompozit élettartam számítással foglalkoznak kollégáink, és erre vannak nagyon profi eljárásaink, amikre már az ANSYS szemet vetett, úgyhogy ezek jók, aztán olyan áramlástani szimulációs eljárásokat fejlesztenek kollégák, mindenféle mesterséges intelligencia vagy gépi tanulás segítségével támogatva, amik forgólapátos eszközök, értsük ez alatt a drónok, repülőgépek, a szélerőműveknek a lapátjait lehet optimalizálni, és áramlástani szilárdságtani szemszögből is vizsgálgatni tovább. Ezek már kidolgozott és alkalmazott eljárások. Az előbb említetted, hogy érdemes a mérnöki munkába fektetni, és utána olvastam egy kicsit, hogy ennek van egy úgynevezett multiplikátor hatása, hogy állítólag minden szimulációba fektetett dollár vagy forint 4, akár 5-szörös megtérülést hoz vissza a cégnek. Szerinted ennek lehet valóság alapja? Látod-e azt, hogy az a cég, aki mondjuk mégiscsak meglépi azt, hogy szimulációba fektet, ez neki megtérül akár rövid, közép vagy hosszú távon? Hát igazából erről a partnereinket kell és ér megkérdezni. Még nem hallottam olyat, hogy a partner eldobta volna a szoftvert, hogy akkor ezt a vackot vigyétek innen, mert ez nem használható semmire, maximum azért tehette ezt, mert nem volt mögötte az a tudás és képesség, amivel azt a szoftver kezelhette volna. Azt gondolom, hogy hogyha magas hozzáadott értékű termék fejlesztésének állunk neki, akkor mindenképpen szükség van valamilyen eszközre. Én azt gondolom, most Magyarországon vagy a régióban ezen a területen érdemes valamilyen fejlesztést vagy fejlődést elindítani, mert másrészt egy 9,5 milliós országban, mint Magyarország, mi van még, amivel lehetne foglalkozni, mert én nem látom azt, hogy nagy sorozatban gyártott bármiből is lehetne országot építeni. Ennek a multiplikátor hatása inkább az, hogy a szimulációs mérnököknek magasabb a fizetése, jobb helyekre tudnak elmenni dolgozni, sokkal magasabb szintű feladatokat lehet rájuk bízni, komplexebb döntéseket tudnak meghozni, és hatékonyabban tudnak részt venni ebben az egész építkezésben. Másrészt meg az a multiplikátor hatás, hogy azokat a termékeket, vagy eszközöket, vagy eljárásokat, vagy nevezzük a csomagnak, ezeket le is kell valahogy gyártani. És ezek valószínűleg komplexebb eszközök, meg termékek lesznek, mint bármi eddig, vagy éppen nem, pont amiatt, mert fejlesztünk, akkor sokkal egyszerűbbek lesznek. Szintén kell egyfajta rádolgozó réteg, ami ki tudja szolgálni ezt az egész társaságot. Hogyha nem teremtjük meg azokat a feltételeket, hogy Magyarország első körben saját piacra kezdene fejleszteni, akkor a fene megette az egészet ebben ezzel a szimulációs mérnök képzéssel, meg a szimulációs mérnök akarok lenni, hogyha nincsen itthon Magyarországon olyan ipar, ami ezt a tudást fel tudja szívni, akkor mi szívjuk meg. Igen, én is úgy látom, hogy itt a közép-európai régió nyilván
történelmi hátterünk is olyan, hogy kisebb országok vagyunk, nem tudom, 100 milliós lakosságszámunk van, a nyersanyagkészlet is úgy alakult, hogy nincsen 3 bánya minden egyes városnak a szélében, meg olyan víz hozzáférés, hogy mondjuk nem tudom hány gyárat lehessen hűteni, mindenkinek munkát adni egyéb, tehát nyersanyag hiányban is vagyunk. Nyilván az agrárium az mindig egy kérdés, hogy ebbe mennyi energiát, pénzt lehet beleölni, van-e olyan táptalaj mondjuk az adott országon belül. Szerencsére mi Magyarországon azért jó helyzetben vagyunk. Amíg ki nem szárad, igen. Igen, ameddig ki nem szárad, de azért Európán belül is vannak olyan fejlesztések, hogy ezt hogyan lehet a vízmegtartó képességet növelni, kisebb alapterületen sokkal több növényt termeszteni, akár ilyen vertikális ültetéssel egyéb, tehát erre vannak nagyon jó kezdeményezések, és igen, én is azt látom, hogy itt az közép-európai régiónak valahol mégiscsak a szolgáltatások terén kellene elindulnia, ahol az eszünket adjuk el másoknak és a tudásunkat, mert lássuk be, hogy földrajzilag és társadalmilag ez lenne a hát egy ideális állapot. legideálisabb állapot, igen. Tehát ezzel egyet tudok érteni. Nyilván az meg egy politikai kérdés, hogy az állambácsi ebből mennyit támogat, és milyen irányt támogat jobban. Hát támogat, mert vannak futó vagy hogy milyen teret enged mondjuk a K+F-nek. A kutatásfejlesztési pályázatok vannak, és ez szerintem tök jó. Ezekből a pályázatokból tényleg terméket fogunk előállítani, meg már van olyan pályázatunk, amiből termék született. És ezek jók. És ez azért több szempontból is jó, és itt is van egy ilyen multiplikátor hatás, hogy a szimulációs mérnöknek miért jó, a szimulációs mérnöknek mindig jó, meg az automatizálási mérnöknek is mindig jó, amikor tele van melóval. Amikor meg nincs tele melóval, akkor kicsit szarabb. De ezt az oszcillálást, vagy ezt az amplitúdot meg el kell viselni minden iparágnak. Hát az, hogy van egy ilyen képesség Magyarországon, mint az Icon Engineeringnél, büszkén mondom mindenkinek, hogy a legnagyobb független szimulációs csapat az nálunk dolgozik. 45-50 ember. Ekkora létszámot azért kevesen tudnak és mernek fenntartani, úgyhogy közben ebben az ágazatban van egy kutatásfejlesztési csoport is. És a kutatásfejlesztéssel azért lehet vagdalkozni, hogy mindenkinél van ilyen kutatásfejlesztés, de dedikáltan kutatásfejlesztési csoport kevés helyen. És vannak aktív projektjeink, vannak akvirálásaink olyan irányba, hogy milyen új projekteket lehet elindítani, és van a fiókban is egy-két olyan ötlet, amivel lehet és ér foglalkozni. Ez jó gondolati felvezető ahhoz, amit akartam tőled kérdezni, hogy hogyan látod a magyarországi startupoknak a helyzetét, és van-e mondjuk nekünk startup együttműködésünk. És volt egy ilyen mondatod egy másik interjúban, hogy azért bízzanak bennünk a startupok, mert a BMW is bízik bennünk. Ez elég erős kijelentés szerintem, hogy mivel tudnád ezt megalapozni, hogy mégiscsak ösztönzöl egy vállalkozót arra, hogy fektessen szimulációba, akár már a legelején. Korábban beszéltünk arról, hogy felesleges kifaragni bármilyen modellt, vagy eszközt, vagy akár 3D nyomtatni is. Láttam ilyen startupokat, hogy tényleg kismillió 100 fölött darabszámban nyomtatott mindenféle műanyag bigyókat a feltaláló. De én azt gondolom, hogy először legyünk tisztában azzal, hogyha már látjuk a fizikát, meg értjük ezt a fizikai horizontot, amiben mi próbálunk jól és hatékonyan működni, akkor legyen az, hogy az utolsó szőrszálig is elmegyünk egy ilyen projektben, és értjük annak az egésznek a működését. Egy komplex szerkezetet felépíteni nem elképesztő pénzekbe kerül, és most itt lehet nagyságrendekkel dobálozni, de mondjuk egy szoftverbe kerül pár 10 000 euróba, egy számítógép szintén, az embernek a költsége szintén, óriási pénzekről beszélünk itt a kezdetektől fogva, viszont viszonylag gyorsan el lehet jutni addig a pontig, hogy az a startup ötlet, az működik, vagy nem működik. 3 válasz van, igen, működik, tök jól örülünk neki, és akkor további befektetőket lehet szerezni. Második nem működik, hagyjuk az egészet, szántsuk be, hintsük be sóval. A harmadik nem működik, de van egy kicsi fény valamerre, menjünk el arra, és akkor lehetséges, hogy további tőkeinjekcióval eredményt lehet elérni. Szerintem a startupoknál
egyik fontos kitétel, hogy nézzük meg, hogy az a startup ötlet az jó-e. Van egy megvalósíthatósági tanulmány. Ha igen, akkor utána gondolkodjunk el azon, hogy az Icon Engineering, mint további szerződéses partner, vagy alvállalkozó szerepel, vagy tanácsadó szerepel ebben a folyamatban, vagy pedig tényleg equity-be be tudunk szállni valamilyen arányban. És akkor ezek már egyfajta bizalmat ébresztenek a cégünkkel kapcsolatban is. Viszont a magyarországi startup helyzet az nem mondanám annyira szerencsésnek, mert a források megvannak, az ötletek megvannak, de mégis valahogy így nehezen mozdulnak rá ezekre a pénzekre. Én azt éreztem egyetemen, amikor szóba jött mindig a startup dolog, hogy nem kaptunk olyan mértékű segítséget, hogy igen, ez nagyon jó, lehet, hogy egy pár tanár ezt mondta, hogy igen, alapítsunk, lehetne menni ötletekkel, segít benne minden, de valahogyan össznagy viszonylatban nem éreztem, hogy ez nagyon jó, és igazság szerint nem is vágtunk bele ilyenbe, viszont van egy pár ismerősöm, aki neki ment, és ők már kaptak befektetőktől a pénzt, pitchelnek, minden, szóval nekik egész jól elindult ez a dolog. Az a kérdésem, itt egy kicsit rácsatlakozom most az egyetemi oktatásra, hogy a cégeknek szerinted van-e szerepe segíteni az egyetemeket, hogy mondjuk a szimulációt a mi esetünkben bevigyék az oktatásba. Gondolok arra, hogy tudom, mert én is voltam, tartunk egyetemi kurzusokat, különböző egyetemeken van egy partnerség a Neumann János Egyetemmel, ahol a fröccsöntős szimulációval van egy kooperáció, van egy szimulációs tanulmányi versenyünk, hogy mégiscsak az egyetemeken túl a cégeknek mekkora szerepvállalása lehet az oktatásban. Mi a véleményed erről? Óriási. Ezen kívül még a Műszaki Egyetem gépészkarmechanika tanszékével egy tavaszi szemeszterben egy szimulációs választható tantárgyat is csináltunk, és szinte mindegyik egyetemmel van valamilyen mélyebb vagy közepesen mély szakmai kapcsolatunk. A cégeknek óriási szerepe van abban, hogy az egyetemeket támogassák, már csak azzal is, hogy visszaéreznek az egyetemnek, hogy az oktatott anyag, amit átadnak, az hasznos vagy nem hasznos. Ezzel is gyorsítani lehet azt a piacra jutást, akár szimulációs oldalon, akár termékfejlesztési oldalon, amit most elvár az ipar, és ezek a beszélgetések különböző egyetemekkel szerintem kiemelten fontosak, hogy legalább képbe legyünk mi is, mint iparoldal, meg az egyetem is, mint felsőoktatási oldal, hogy egyáltalán jó az irány. Mert nem csak a multinacionális vállalatoktól kell megkapni azt a pénzintenzitást, hogy akkor lesz XYZ tanszék az Alfa Beta Gamma Egyetemen, hanem azt is, hogy akkor a KKV-k azoknak milyen mérnökökre van szükségük. Vagy egyáltalán gondolkodó emberekre, és ez nem feltétlen mérnökökről beszélünk, hanem nem dolgozik itt az irodában jogász, meg közgazdász, meg pénzügyi asszisztenstől, szóval eléggé komplex rendszert kell építeni, mert ha csak mérnökökből állna a világ, akkor tudom, nyilván tök ideális lenne, de ez nem igaz. Nagyon száraz lenne lehet. Igen, de ettől független azért van egy felelősségvállalás mi oldalunkon is, hogy az egyetemmel napi kapcsolatban legyünk, hogy tisztelt egyetem, jó lesz, vagy nem lesz jó, vagy ezt a szoftvert használ, vagy ezt az eljárást használ, vagy egyáltalán van egy együttműködés, és nyilván az egyetemnek meg az lenne a dolga, hogy akármilyen fejlesztésben is részt vesz, akkor az a TRL 3-4-ig, esetleg 6-ig el tudnak jutni, de utána don't touch please, mert onnantól kezdve csak a baj jön, mert az egyetemeknek nincs meg az ipari tapasztalata, ami például egy KKV-nak megvan, és ez lehet az együttműködés, ami szerintem hasznos lehet. Másrészt az egyetemek tényleg foglalkozzanak alapkutatásokkal, ami szerintem iszonyatosan jó és hasznos, még akkor is, hogyha nem vezet azonnal eredményre. És ugyanez vonatkozik az akadémiára is, meg az egész felsőoktatási, meg tudományos szövetre, hogy együtt kell mozogni az iparral, mert egymást tudjuk segíteni hosszú távon. És ez Magyarországnak egyik előnye lehet, és előnyünkét kell tenni, hogy valami rendszerben kell gondolkoznunk. Mégiscsak, amikor kijönnek a fiatalok az egyetemről, sokan döntenek külföldi munkavállalás mellett, hogy nem maradnának itt Magyarországon, függetlenül a állami ösztöndíjas aláírt nem tudom hány év ledolgozandó munkaviszony ellenére. Igen, és 50% kb. Igen. Ma egy magyar kis- és középvállalat mégiscsak hogyan tudja felvenni a versenyt mondjuk a multinacionális cégek
külföldre csábításával. Hát azzal nem szeretnénk felvenni a versenyt, nem tudjuk felvenni a versenyt. Ha csak a németországi, vagy tényleg nyugat-európai és a magyar béreket hasonlítjuk össze, szerintem van egy olyan 1,5-2,5 szorzó, biztos. Ezt nehéz kitermelni. Én azt gondolom, hogy az a közeg, ami itt kialakult az Econ Engineeringben, ez egy olyan gondolkodó és szabad, azt szoktam mondani, hogy szabad mérnöki műhely. Nincsen rossz gondolat. Tényleg mindenki megtalálja azt a helyét, hogyha már ide bekerült, hogy tényleg egy gondolkodó közegben tud létezni. De ezt te jobban vissza tudod igazolni, hogy mennyire lehet itt frissnek maradni. Különböző projektek vannak, az embereket igyekszünk... Nincs két egyforma nap, én így szoktam mondani. Igyekszünk rotálni az embereket, hogy projektekben ne ragadjanak bele. Vannak kutatásfejlesztési projektjeink, vannak olyan projektek, amik tényleg határterületi, vagy határtudományokat kezdenek el feldolgozni, és ez mindenképpen szükségünk van egyetemi kapcsolatokra is, és ezek az egyetemi kapcsolatok jók. Meg hát basszus, kérjünk már magyarul egy sört, és ne úgy, hogy bitte noch einmal Bier. És nem akarom lebeszélni az embereket, hogy ne próbálják ki. Nekem is volt munkaszerződésem 99-ben, vagy 2000-ben, hogy ki lehetett volna mennem Nyugat-Európába vagy Németországba dolgozni. Én kalandvágyból itthon maradtam. Ez a kalandvágy még mindig tart. És hát próbálom rábeszélni a kollégákat is, hogy azért így jobb itthon fát ültetni. És lesznek gyerekeink, vagy lesznek gyerekeik, remélhetőleg mindenkinek, hogyha nem, akkor meg abba a közegben is megtalálja a saját boldogságát. Tehát alapvetően, hogyha önmagunkban, környezetünkben boldogok vagyunk, akkor az már tettünk egy lépést a jó irányba. Tényleg több kollega van, aki Angliából jött haza, Németországból jött haza, és amúgy itt dolgozik nálunk. És nem látom rajtuk, hogy sötét felhőkkel a fejük fölött sétálnának az irodában, ők így mosolygósak, még attól független, hogy jelenleg a gazdasági környezet az nem úgy néz ki, hogy akkor most holnap után a szignum függvényként felugrik a konjunktúra 0-ról 1-re, de majd meglátjuk, hogy mi lesz ebből. Mi azon vagyunk, hogy nem szignum függvényként, hanem szépen egy ilyen emelkedő görbére tegyük rá a saját tudásunkat, és segítsük ezzel a környezetünket. De visszatérve a kérdésedre itt igazából, hogy mivel tudjuk megszólítani a jelenleg és a leendő kollégákat, rugalmassággal, különböző projektekkel, tényleg egy szabad szellemi műhellyel, hogy itt lehet és ér gondolkozni, sőt kötelező. Ezért tanultunk, és hogyha belső képzés, külső képzés, saját egymást képzik a kollégák, úgyhogy szerintem ez egy jó közeg lett itt ezzel a 80-100 emberrel. Szeretnélek megkérdezni arról, hogy látod az Econ, meg maga ez a szimulációs mérnöki munka, hogy fog kinézni mondjuk 10 év múlva? Szerintem itt a kollégák kezében jó kezekben van ez a szimulációs mérnöki munka. Nyilvánvalóan most jön az AI forradalom, most mindenki hisz az AI-ban. Óriási adatmennyiséget lövünk majd az északi sarkra, Grönlandra, az űrbe, vagy bárhova, ahol nem kell akkor a hűtőkapacitásokat megteremteni, és akkor ott mekkora adatmennyiséget tudunk majd ide-oda pakolgatni, meg mennyivel egyszerűbb lesznek majd a számítások, de közben sokkal komplexebb modellekkel szeretnénk dolgozni. Átalakulóban van ez is. Azt nem tudom, hogy az irány jó-e, de az ANSYS már abszolút publikus. Az ANSYS-t megvásárolta a Synopsys egy szemmel látható összegért, brutál sok pénzért, és a félvezető iparban látja az ANSYS meg a Synopsys az együttműködést, és lesznek ilyen irányok, hogy az önálló szoftvervállalatok oda-vissza tulajdonrészt fognak szerezni különböző vezető iparvállalatokban. A Siemens is ugyanezt lejátszotta egy konkurens termékkel. Nyilvánvalóan ez egy olyan téma, ami rendkívül mód foglalkoztatja az iparágat. Mindig van egy nagyobb hal egyébként. Igen, csak hogy ki van a végén ennek az egésznek, és hol lesznek azok a kisebb cégek, akiknek tényleg ilyen extra tudásuk van, és mondjuk nem feltétlen szeretnének betagozódni bárhova is,
Én azt gondolom, hogy sokkal szeparáltabb lesz az ipar, és ugyanazt lehet látni, mint a nagy politikában is, hogy kialakulnak azok az erővonalak sokkal normálisabb és konszolidáltabb módon itt a szimulációs iparban is, amihez utána lehet csatlakozni, és ahogy az előbb is említettem, szerintem az összes szimulációs szoftver egy tök jó kompromisszum, mint ahogy kvázi minden. De vannak olyan tényezők, például az Ansysnál, ami sokkal magasabb polcra helyezi ezt a szoftvert. Nem csak az ára miatt, hanem tényleg a kapcsolódó szolgáltatás mennyiség és minőség miatt is. Látsz olyan új alkalmazási területeket, iparágakat, amiben mondjuk akár céges szinten belevágnál szívesen, vagy úgy érzed, hogy a szimulációs ipar le fogja fedni? Hát itt most az orvostechnológia az elég erősen előtérbe került, és az a programozási képesség, amit itt az elmúlt 5-6 évben kialakítottunk az irodában, az akár még meghatározóvá is teheti azt az iparágat. De azt gondolom, hogy az a fizikai spektrum, amit a kollégák itt tudásban összegyűjtöttek, igazából lehetünk, és nem akarok ilyen nagy szavakat mondani, de iparág függetlenek tudunk lenni ebben a helyzetben, és ez részben jó, részben meg basszus mihez értezhet mindenhez, de akkor nem értez semmihez. Úgyhogy ebből meg szeretnénk valamilyen formában kikerülni, úgyhogy mindenképpen egyfajta specializációra szükség lesz. Itt az elkövetkező időben most óriási hype-ja van az űriparnak, a védelmi iparnak, a repülőgépiparnak, az orvostechnológiának. Jó, előtte meg az autóipar ment dübörgött konkrétan. Igen, csak hát az autóipar az egy eléggé komoly versenyre kényszerített mindenkit. Amikor ülünk egy tárgyaláson, és eurocentekről vitatkozni, az egy eléggé lelombozó. 2010-11, nem tudom, 10-es évek elején, közepén ott ültem a tisztelt megrendelőnél, és mondta, hogy hát ő elviszi az egész fejlesztést Indiába. Mondtam nekik, hogy minden további nélkül javaslom ezt a döntést meghozni, mert ez egy jó döntés. Nyilvánvalóan akkor a cégünk óradíjánál ugyan laza 40-60%-kal alacsonyabb óradíjat mondtak. Én csak amikor megtudtam az óradíjat, akkor megkérdeztem azt, hogy rendben, az egész világon mondjuk 10 euró per óra a szoftvernek a díja. És hol a többi? Mérnöknek a díja, az iroda, az overhead, a profit. Ezek hol vannak? És amikor azt mondták, hogy benne, akkor azt mondtam, hogy nincs miről beszélni. Ez a lokál patriotizmus most kezd visszatérni Európába, hogy akkor tényleg próbáljuk meg az Európai Unión belül megteremteni azokat csináljuk meg azokat az IP-kat, intellectual property-t, amivel tényleg többek tudunk lenni. Mert az, hogy mindenki elkezdi mondani, hogy Kínában hány szabadalmat jegyeznek be naponta, vagy óránként. Jó, de majd, hogy nem a föld lakosságának az 1/6 Kína. Igen, de olyanra is szabadalmat adnak be, amire mi itt nem is gondolunk, hogy ott szabadalmat kéne beadni. Eléggé extrém dolgok vannak. Akkor regionális piacra rátérve, regionálisan hogy látod az Econnak mondjuk 5-10 éves távlatban a helyét Magyarországon és itt az Adria régióban? Mindenképpen szerintem át fogunk esni egyfajta specializálódáson, lesznek olyan területek, amik meghatározóak lesznek, ugyanúgy, mint régebben az autóipar, most alakulunk az előbb említettek irányába. Elképzelhető a cégnek a növekedése, viszont ez azzal is jár, hogy olyan projektek is szükségesek lesznek, akár Magyarországon, akár az Európai Unióban, akár a NATO keretein belül, amik el tudják látni ezt a társaságot megfelelő minőség és mennyiségű munkával. Enélkül viszonylag nehéz lesz előrelépni, de mindenképpen én elkötelezetten állok bele ebbe a menetbe, hogy igenis szükség van arra, hogy legyen több meghatározó független mérnökiroda a régióban, akik egymással is tudnak versenyezni, és egymást is tudják segíteni. Van egy nagyon jó barátom, akik 2-szer megnyerték a Kék Szalagot, és csináltunk nekik 1-2 fejlesztést. Ez az RSM katamarán. És amikor a Robi ült a kormánynál, megkérdeztem, hogy akkor mi van a versenytársakkal, és mondta, hogy itt nincs versenytárs, itt játszópajtás van.
És valami hasonló szellemben kell ezt a közeket is nézni, hogy aki hétfőn versenytárs, az lehet, hogy kedden már ugyanolyan kooperációs partner lesz, mert egyszerűen elfogytak a kapacitások Európában is. Az a mérnök éhség, ami van az Európai Unióban, meg van Észak-Amerikában, az valami elképesztő. Szükség van a kimunkált emberfejekre, szükség van arra, hogy gondolkozó embereknek a társaságával dolgozzanak együtt, és itt visszautalok az előző kérdésedre. Nem feltétlen a 1/1 szimulációs mérnökökre van szükség Nyugat-Európában, hanem azokra a tímekre van szükség, akik komolyabb feladatokat fel tudnak dolgozni. Tehát mint a multifunkciós svájci bicska. Te mondtad. Igen, valószínűleg igen. És nem a mindenhez is értünk, hanem kellenek olyan iparágak, ahol tényleg komfortosan tudunk dolgozni partnerekkel, és tudunk kooperálni más korábbi versenytársakkal is. Lassan az epizód végéhez érkezünk, úgyhogy még 2 kérdésem maradt számodra, Gábor. Az egyik az, hogy szerinted Magyarország jövője szempontjából miért fontos neki a mérnöki szimuláció? Milyen szerepet tölt majd be ez az egész Magyarország szempontjából? Többször elhangzott, hogy magas hozzáadott értéket kell előállítani. Azt gondolom, hogy a mérnöki szimuláció az egy rendkívül jó eszköz erre. Szükség lenne azokra a forrásokra, és itt most alapvetően anyagi forrásokra gondolok, hogy a cégek meg tudják teremteni ennek a lehetőségét, hogy ezek az eszközök rendelkezésre álljanak különböző vállalkozásoknál. Ha ez nincs, akkor sokkal lassabb lesz a termékfejlesztésnek a folyamata, sokkal lassabb lesz, és költségesebb lesz az a tervezési folyamat, amiben a vállalkozások fektetnének, vagy jön egy új ötlet. És ez megrekeszti azt a folyamatot, és visszaveti az embernek a gondolkodását, frusztráltá teszi, és demotiválja az egész szegmenst, és ez szerintem katasztrófa. Ezt én nem szeretném végignézni. A magas hozzáadott érték az egy kincs, amíg itt van Magyarországon. Ezért tenni kell, ezért ezt többször el kell mondani, és az edukációnak az a lényege, hogy erre szükség van. A partnereinknek is, a barátainknak is, az egyetemi oktatóknak is, hogy az az irány, amivel mindenképpen foglalkozni kell, mert ez adja meg a löketet a magyar gazdaságnak ahhoz, hogy tényleg itt előrébb tudjunk lépni, hogy ez a magas hozzáadott érték, ez konkrétan a fejekben létezik. Hogyha ez a fej elmegy odébb, teljesen mindegy milyen formában, akkor az megszűnt, és az a befektetett adóforint, amit az egyetemeknek befizet az adófizető állampolgár, az elveszett. Úgyhogy a nemzeti vagyon az ott van emberekben. Használjuk. Utolsó kérdésem lenne feléd, az az, hogy milyen tanácsot adnál azoknak a fiatal mérnököknek, akik szimulációs területen szeretnének karriert építeni? 4 gyerekem van, és amikor megkérdezték, hogy akkor folyamatosan mondom nekik, nem is kérdezik, kérdés nélkül mondom nekik, hogy van 3 szerintem fontos dolog az életben. Az egyik az, hogy tanuljon meg értőn olvasni, tanuljon valami zenét, és értsen a matematikához. A szimulációs mérnököknél... Azt hittem az idegen nyelvet fogod mondani. Idegen nyelvet bárki megtanul bármikor. Mondjuk jogos. És az, hogy milyen tájszólással beszél, most hunglis lesz, vagy züdungár is, az már teljesen mindegy. És hogyha ezekkel a képességekkel bír, akkor elvileg csomó mindenhez lehet, hogy képessége lesz érteni. Az én generációm az úgy nőtt föl, hogy nagyjából 3-5 különböző munkahelye lesz. Kedves Sziszi, a te generációd lehet, hogy úgy fog felnőni, hogy 3-4 karrierváltáson kell átmenniük. Az újonnan szimulációs mérnököknek egyik alapüzenet az, hogy lássák komplexen ezt a világot. És ne féljenek attól, hogyha mást kell tanulniuk. Mert a képesség ott lesz bennük. Meg legyen nyitott, és próbálj meg hosszan fenntartani ezt a nyitottságát, hogy tényleg eredményeket tudjunk felmutatni a projektek végén, és tényleg az egy olyan elültetett fa legyen, ami a végén tényleg gyümölcsöket fog teremni. Lehet, hogy ebből egy ilyen gyümölcsfa az icon engineering, nem tudom, majd ezt belülről tök nehéz, nem is akarom megítélni, de bízom benne, hogy tudunk segíteni ezekkel a tevékenységekkel itt a régiónak, Magyarországnak,
a munkatársaknak, egymásnak. Szerintem ez tök fontos. Iszonyatosan jó bejönni ebbe az irodába. Itt lenni, dolgozni, gondolkozni, beszélgetni. Menő. Meg a szimulációs mérnöknek lenni is menő. Szóval Gábor, nagyon szépen köszönöm, hogy ezt a kis beszélgetést itt megcsináltuk, és röviden összefoglalva akkor itt a hallgatóknak, nézőknek, tehát elindultunk onnan, hogy létrejött itt az Econ Engineering, belevágott maga a cég egy ilyen regionális tudásközpont fejlesztésbe, szimulációs mérnöki vonalon, tulajdonképpen egy kis tudásközpont vagyunk itt Budapest szívében, igen. És hogy kicsit végigvettük, hogy maga a szimuláció itt az évek alatt hogyan változtatta meg egy termék fejlesztésének a lépéseit, hogyan tud beépülni mondjuk a startupok világába, egy cég hogyan tudja ezt implementálni, és hogy milyen fontos szerepe van ennek magának a szimulációnak is az oktatásban, egyetemi oktatásban, vagy akár egy cégnek, egy ipari cégnek az oktatásban milyen szerepet kell vállalnia, és ezt felvállalnia magának. Szóval nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy itt voltál, és ilyen szép gondolatokkal tudunk búcsúzni a nézőktől, hallgatóktól. Köszönöm szépen. A kedves nézőknek, hallgatóknak pedig azt javaslom, hogy ha tovább is ilyen hasonló tartalmakat szeretnének hallgatni és nézni, iratkozzanak fel az Econ Engineering YouTube csatornájára, megtaláljátok ezeket a részeket Spotify-on, Apple Podcast-en, illetve YouTube-on. Kövessetek minket, lájkoljatok, tegyetek fel kérdéseket, ha pedig felkeltettük az érdeklődéseteket, mint cég, akár jelentkezzetek hozzánk, hogy ennek a kis tudásbázisnak a tagjai lehessetek a jövőben. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, úgyhogy sziasztok! Köszönjük szépen, sziasztok!